Váradi Judit vagyok, 38 éves, 4 kiskorú gyermek édesanyja. 4,5 éve vagyok az EGRI BV intézetben. Hát az, hogy mondjam magának, hiányot. Meg szülő nélkül nagyon rossz. Mi az, ami hiányzott a legjobban? Szeretettel, minden. Anyám, és most is rossz ez. Nem sírok. Mivel segítenek nektek Ágiék? Hát nekem már az egy segítség, hogy ugye a környezetemben lévő emberekkel senkinek nem tudom elmondani azt, hogy éppen mikor milyen problémám van. És nekem, én úgy gondolom, hogy ez már egy nagy segítség az, hogy én egyáltalán valakivel meg tudom ezt beszélni, vagy valakivel tudok erről az egészről beszélni. És hát nem utolsó hátrány az, hogy rengeteg támogatást kapunk tőlük, mint élelmiszercsomagban, mint láthatás által. Ugye Eger az nem itt van, és ennyi gyerekkel elindulni egy látogatásra. És ők azért ezt tudják biztosítani, mint az utazást, mint a láthatást. Szervezetünkre jellemző az, hogy mindig valami újítazat keresünk akkor, hogyha valamilyen problémát, elsőben nyilván társadalmi problémát látunk, akkor megpróbálunk valamilyen innovatív módon hozzányúlni egy olyan kérdéskörhöz, vagy egy olyan problémakörhöz, amit gyakorlatilag azt látjuk, hogy hosszú évek óta már nem működőképes. Ez a programunk, amit a Norvég Civil Támogatási Alap finanszíroz, a családi kapcsolatok újjáépítése, ez egy módszertani fejlesztés számunkra. Mindemellett azt gondolom, hogy érzelmileg az egyik legnehezebben viselhető, vagy talán az a projektünk, amiben legjobban bevonultunk érzelmileg. Mi még annyit megteszünk, hogy mi minden elverjük a családot, az úrnőhez, és viszünk mindenkinek egy kis családot, hogy kicsit üdvözleteket megpróbáljuk könnyíteni, vagy valami. Azt gondolom, hogy a program nagyon sok módon volt sikeres az intézetben, és nagyon sok vetülete van, amit mindenképpen célszerűen továbbfejleszteni és a jövőben is dolgozni vele. Mindenképpen nagyon nagy eredmény az, hogy a fogvatartottak folyamatos visszajelzést kapnak arról, hogy hogyan alakul a kinti családi életük. Fontos az, hogy női elítéltként látják azt, hogy a családukkal valaki foglalkozik, a családjukkal valaki intenzíven, rendszeresen és az ígéretek szerint foglalkozik. Látják azt, hogy egy válságosabb időszakban konkrét segítséggel fordulhatnak az egyesülethez, akik mindent elkövetnek annak érdekében, hogy a család helyzetét normalizálni tudják. Ez egy nagyon nagy vigaszt és német támaszt jelent az itt büntetésüket töltő női elítélteknek. A tárgy elég célnak, amely mindenféle hívni és mindenkinek élni. Volt több olyan rendezvényünk, ahova a program szervezőivel, Kóka Ágnessel felvettem a kapcsolatot, és megkértem, hogy jöjjenek el ezekre a programokra, és mutassák be azt a tevékenységet, amit végeznek, hiszen nagyon fontosnak tartom azt, hogy ne csak a Büntetés-Végrehajtás Intézeten belül, hanem már bent elkezdődjön ugyan a szabad életre való felkészítés, de hogy nagyon fontos az is, hogy ne csak a fogvatartottat készítsük fel, hanem hogy a családot is felkészítsük egy teljesen új helyzetre, hiszen sokszor évek telnek el, míg a fogvatartott kikerül, és újra egy normális, átlagos életet kell élnie, ahol egyre több a feladat. A BV védett keretei között mindig talán egy picit könnyebb, de kint ugyanazoknak a feltételeknek kell megfelelni, és ugyanazokat a feladatokat kell ellátni, mint bármely civil embernek, úgy, hogy közben lehet, hogy évek maradtak ki. Áldott legyen az Úr, hogy ez a nap megadatott nekünk, meg ilyen lehetőség, hát szavakkal nem lehet elmondani, hogy nekünk. Nagyon jó. Hogy érezted magad? Hát nagyon jó. És hogy készültek bent ilyenkor? Hát ilyenkor, lelkileg próbálunk felkészülni, mert azért elég nehéz. Azért eljön az ember hozzá, megérinthessük, megcsókolgathassuk őket. De nagyon jó. Szóval azt elérjük, hogy néhány gyerek boldogabb lesz azok közül, akik a programban részt vesznek, akkor mindenképpen sikeres volt ez a kezdeményezés, hiszen
azok a gyerekek, akik érintettek a programba, és ezt nem győzem elég sem hangsúlyozni, teljesen véletlenül sodródtak bele, ők nem követtek el semmit, ők nem ártottak senkinek. Mégis a bebörtönzésok által a legnagyobb szenvedésnek ők vannak kitéve. A társadalom stigmatizálja őket, és gyakorlatilag visszautasítást is, kiközösítést kapnak azért, mert a szülő elkövetett valamilyen bűncselekményt.